Fenséges rántott hústorta, átkozott légy, jégsaláta, csirkemell szent, nincsen párja. Kés szabdalja, foszlik sorsa, deszkán állnak, némán sorba. Sóval, borssal, hintve szépen, paprika szál vöröskében. Liszt hull alá, gonosz felhő, peregmorzsa, szezámmagjő, zsebem mélyén tojás lapul, bőre reped, sárgája hull, tejszín csordul, szitálfűszer, kemény acél sápatra ver, öltözik hús, gyászruhába, liszt, tojás és panír várja. Szemem védem, vihar közel, olaj fortyog, vadul perzsel, szelet pattan, hevül teste, zsíros orkán zúg felette. Idő múlik, serceg vére, jaj veszékkel roppan kérge, burgonyamos színre lépve, szakadt héja, bűnös léte, lelke hullik darabokra, vétek nyomát sómardossa, vasnyomorban remény porlik, vajban, tejben vágya nyugszik, kezem sző már krémes álmot, krumpli épít új világot, rántott húsok körbeállnak, habos zsákból rózsát hánynak, paradicsom koronája, ez a végzet lakomája.